Na, sziasztok, újra itt vagyok. Elkészültem a festéssel. Tehát folytathatjuk a tetőszerkezet ácsonását. Ezeket a háromszögeket fogjuk most összerakni, és ebben a videóban a helyére is próbáljuk illeszteni ezt a hét pár szarufát. Tehát itt, mint látjátok, a felületkezeléssel elkészültem, és akkor lássuk, hogy hogy kerülnek összeépítésre a háromszögek, illetve majd a helyükre. Ugye itt az első pár szarufánkat látjuk. Hát tulajdonképpen első körben értelemszerűen itt a felső csúcsponton fogjuk őket összefogatni egy-egy ilyen erős, teljesebb acélcsavarra. Ez 6x160-as csavar, 6 mm-es vastagsága van az anyagának, illetve 160 mm-es hossza. Ezekkel fogjuk egy-egy oldalról összeakasztani ezt a háromszögnek a felső részét, és akkor a következő körben pedig elhelyezzük rajta a fogópárokat, aztán jó eséllyel mehet is a helyére. Na, és akkor, mint látható, fölkerült az első fogópár első darabja. A történeti néstől kezdve annyi, hogy ezt még itt egy dekopír fűrésszel majd színbe fogjuk fűrészelni, a másik oldalán is átfordítjuk a szarufapárt, és oda is fölkerül ez a fogópár ellendarab. És amiről még közben nem beszéltem, pár szót erről is ejtünk, ez pedig a szög, hogy miért használunk még mindig szöget, amikor itt vannak ezek a modern és korszerű csavarok. Most mind a mellett, hogy a szög olcsó, nagyon jól viseli azokat a nyírőerőket, amelyek az ilyen szerkezetekre jellemzőek. Tehát amikor merőlegesen éri az erőhatás, ugye a szög az képes meghajlani. Ezt ugye tudjuk, milyen az, amikor elhajlik a szög kalapálás közben, az acélcsavar az nem fog elhajlani, az törik. Na és mint láthatjátok, az első szarufa pára helyére került. Egészen jól követi a tetőnek a vonalát. Teljesen jó ráfókuszált a telefon erre, amiről úgyis beszélni akartam. Ezekkel a gigacsavarokkal fogjuk, ezekkel a szerkezetépítő csavarokkal egy-egy ponton ott a szarufa töveket a szelemenekhez rögzíteni. És akkor onnastól kezdve stabilan áll a szerkezetünk. Ezt követi még 6 darab ilyen, és mehet is rá a lambéria, majd a zsindely. Szarufák felállításánál mindenképpen érdemes használni valami hasonló segédeszközt, ami ugye beakasztható egyik vége, másik vége, és ez nagyon szépen megadja a felállított szarufáink távolságát. Illetve megtartja a szarufát addig, amíg a két szélét nem rögzítjük egy-egy csavarra. Nem engedi eldőlni, mint látjátok, itt már ebből az állásból átpozícionáltam oda, ott a végén a kis fülecske, föláll a szarufa, és akkor azt a fület ráhajtjuk, és ez szépen megtartja színbe addig, ahogy kell ezt a háromszöget, amíg le nem fogadjuk.
Na és mint látjátok, háromszoros fanfár a helyén van. A maradék négyet kell még felállítani. Ezt már nem fogom végig videózni, ugyanígy fog történni a továbbiakban a felállításuk. És a következő részben majd onnét folytatjuk, hogy a hajópadló fölkerül, tehát a tetőfedéssel. Köszi, hogy megnéztétek, sziasztok!